Az Internet Historian kirakott egy új videót, gondolom már amúgy mindenki látta, aki néz angolul videókat. Na most az van, hogy nekem az egy fóbiám szerintem. A cave diving, amikor ugye valaki elmegy és ugye kéveket explorál, jól tudok magyarul. Nem tudom, hogy ki látta ezt a videót, az a neve, hogy Men in Cave. Hát egy fickó, aki próbál kiásni egy cseppkőbarlanghoz vezető utat. És nem sikerül neki, maradjunk annyiba. Fél órát tudtam vele megnézni, meg cringe-eltem össze-vissza. Nem szeretem az ilyen nagyon kis szűk helyekre beszorulást, maradjunk annyiba. És a faszi, hát így jár, maradjunk annyiba, hogy nagyon-nagyon szűk helyre szorul be. Well, shit. Nem akarom megnézni ezt a videót. Mielőtt elkezdjük, csak hogyha valaki nem lenne tisztában, hogy miről van szó, vagy nem nagyon tud angolul, de szeretné elvezni ezt a videót. Van ez a cave. Ez egy cseppkő barlanghoz vezető. Mi a cave magyarul? Látod, hogy miért nem fordítok videókat? Mi a cave magyarul? Barlang. Jó, daddár, jó, én is tudom. Jó, oké. Most olyan okosok lettetek hirtelen. És innen vezet egy nagyon keskeny fisfos út a cseppkő barlangig. Amiről senki nem tudott, csak az a csávó, aki a telek. És akkor gyakorlatilag innen indulunk. Csak hogyha esetleg valaki mindenben nyilván meg fogom állítgatni, mert amúgy csak simán belinkelném a videót. Now they call this the turnaround room because this is the juncture where even experienced cavers say no thanks and turn around. Because to continue on means going through this. Aki ezt megpróbálja élőben, most én ezt nem mondom, hogy meg is érdemli, de ez egy 10 incses lyuk. 30 méter mélyen van egyébként ez a cucc. Ha ott át tudod magad préselni, gratulálok, 25 centi kb. Na, tehát én ugye, nekem már a lábfejem se fér be, tehát én igazából ebből kiszálltam ebből az egészből. A gap in the stone of only 9 Jó, ott van 22. Na hát akkor meg aztán... is a subway sub. 22 Going centi. through, he would look exactly like this. Van, akinek a tökésen férne bele, na jó. Illuminated here is a 10-foot drop. A rope is already secured around a boulder, which allows him to rappel down. His worn-out leather shoes touch the ground. This is as far as he can go, and it is time for work to begin. What he is working on is another opening, because on the other side is this. A magnificent and otherworldly cave structure that will be irresistible to tourists. Every day for months he has been removing rocks from this crevice. This is all just routine. Tehát, hogy tiszta rutinból csinálja a csávó. Ezt csinálja évek óta, hogy ezt a faszom kis lyukat, ahelyett, hogy először azon a telincses szaron kezden el dolgozni, ahelyett ezt a szaros kis lyukat próbálja először kiásni. Miért? Miért nem először azon dolgozik, hogy oda lehessen jutni? A faszért kell egy olyan helyre bepréselned magad, ahol senki nem fog tudni utána jönni, majd még onnan mész jobbra-balra, lefele, jobbra, és akkor ott van, és ott ásol. A fasznak, miért nem az elejétől kezded? Mert akkor más is, ez a saját telkén van. Tehát hiába megy be más, onnan lelőheted. Ez Amerika. Főleg, hogy Western Amerika után vagyunk egy nagyon picivel, itt a shotgunok még mindig domináltak mindent, mint a handba. Egyszer szorulj be, na, pont ezt mondom. Tehát, hogy... he contorts his body through. Mindegy, megy, csávó. The sides of his torso so close that his arms are pinned to the side of his body. Then, about halfway, he stops. The lantern. It's starting to dim. He will need to go all the way back to the surface to refuel the thing. He slowly shuffles back out, pushing the lantern with his shoulder. Then, oh no. Dim, oh no. Crack, darkness. He has knocked over the lamp, and it has broken. Leveraging his foot against what he thinks is the cave wall. But that is not the cave wall. That is in fact a block protruding from the ceiling
As soon as he puts his weight against the rock, it breaks loose. A solid piece weighing 15 kilograms lands directly on his ankle. It aches. But he's okay. So he shuffles to move the rock away. Suddenly, gravel. A lot of gravel. It falls onto his feet, his legs, his torso, and the weight of it all forces the wedged rock deeper into the gap underneath his foot. Pinned. He tries to push forward. He cannot. He tries to inch backwards. He cannot. He is stuck. Borzalmas horror! Konkrétan élve eltemetve. This is Sand. Engem nem This érdekel. man is Floyd Collins. Engem nem He is érdekel. trapped in absolute darkness, 60 feet deep below the earth, all of his limbs held in place at the very bottom of this. Na, oda menjél utána. A csávó 22-3 éves, élve eltemette éppen magát. Két óráig tart csak oda menni. And he realized that there was only one option left. Call out for help. But wait. Who is Floyd, and why did he even go into a dangerous cave? Na jön a backstory. Floyd has been exploring the caves of Kentucky since he was nearly Yes. 6 years old. And as he grew up, he gained a reputation for being a very daring caver. He would dive into some hole on one side of town and emerge miles away on someone else's property. Szal egyébként, mert ugye az elején volt róla szó, hogy mások is tudták-e. Valószínűleg köztudott volt, hogy ott volt a propertyjük alatt az a barlang, amiből el lehetett érni a cseppkő barlangot. De, ugye, mivel az ő propertyjükön van, ez ugye Amerikában úgy van megcsinálva, hogy nem, tehát hiába van valami, tehát ha találsz a telkeden egy kurva nagy gyémántot, akkor az a tied. Mert itthon ugye úgy lenne, hogy találsz egy kurva nagy gyémántot, aztán egyből Magyarország, ami a földön van, az Orbánéké, tehát ez lenne belőle, ugye? He spent 12 hours a day, every day, for months, clearing gravel and stone, chipping away at that passage. He would open it up to tourists, make his cave an incredible attraction, and make his dreams come true. Lett volna, ha nem temeti el magát, So igen. there's Floyd in the dark, yelling out for help. He's at the start of a very tiring loop. Sleep, wake, yell. Here he remained in the dark for the next 23 hours. Ami azért kurva sok. Around the 23-hour mark, a few locals started to suspect that, hey, something might be wrong, and they went to check up on him. And here, they spotted his jacket, still hung up. Unusual. They went deeper. He refused to go into the squeeze, but it was close enough to call Collins' name. Floyd! And Collins Micsoda voice acting? Estes emerges from Boy. the cave. Okay, we know he's trapped. Boy. We know he's trapped. Out of my way. Say a bunch of men who would each show up and take turns heading into the cave in an attempt to reach Collins. But once they reached the turnaround room, Nope. Akartam mondani, hogy mindenki csak eddig volt menő, ez ilyen igazi magyar volt, hogy így, majd micsoda, majd én kihozom a gyereket. Bementek, ott volt a 20 centis rész, nekem mennem kell, gyerekek, amúgy sem hoztam magammal üdítőt. Nem, ez ilyen ungar is, hogy... De az közben azt hogy tudni kell, hogy amúgy tök light-hearted a videó, azt néztem is, hogy ilyen félváról veszi az egészet, de azért képzeld már azt, hogy 40 óráig ott vagy élve, eltemetve, és meg nem tudsz mozogni, és mindened fáj, és sötétbe vagy. Tehát az azt jelenti, hogy elalszol, és álmodsz valamiről, és felkelsz egy koporsóban. Tehát ilyen rémálomba gyakorlatilag. Szerintem az lett volna az első itt ebben a helyzetben, hogy legalább valahogy megpróbálnak neki vinni valami kaját egy csövön keresztül, esetleg vizet. marches right into the cavern, still wearing his city clothes. He makes his way in, down the chute,
through the narrowing passages, down on his hands and knees towards the turnaround room. And when he arrives, he does not hesitate. He squeezes into the hole, scrambles his way through to the ledge on the other side. He sees Floyd below and slides down to meet him. Floyd! Sup? Quickly, some food and drink. They send it through. He hand feeds his brother a Jó, pint az of valószínűleg coffee nem így. and a total of 9 sausage sandwiches. For the next 8 hours he toiled. Már cursing 47. at hands. órája, Then, hát az once már... enough was cleared, and talking big game about how they too were going to save Floyd. Megjöttek a magyarok, was igen. Megjöttek, én ott lennék. Én percot kiszedném a gyereket, elkezdtek a húztat, és hát nekem mennem kéne. Amúgy is nekem a hátam, amúgy is. He should try untying his shoes, said one. No, we should send him down with a contortionist who's got a mallet and a chisel. We should jerk him off, right, guys? All right, I made that third guy up. But you get the Talán idea. ez nem történt, And they mondjuk meg. started to argue with each other about their plans. Mert ugye nehéz lenne Hey, hozzáférni. how about using dynamite? One clique formed, insisting that it was a great idea. And another saying, no, the explosion will kill him, and the weight of the new rocks will surely crush him. Mekkora egy hülye ötlet, mert nem is férsz hozzá, tehát nem is tudod elmondani sehogy amputálni a lábát. Ráadásul ott fekszik már a csávó, érted, egy koporsóban 50 órája lassan, tehát gyakorlatilag mire kihúzott, beledöglik már csak a gyengeségbe is. Simán ez ment egész nap, teljesen biztos vagyok benne, hogy mindenki kurva okos volt. Egész nap mindenki fejben már 3-szor megmentette a csávót, azt amikor elérkeztek a 20 centis Spacehez, akkor Brave heroes go in with food and supplies, then reach the turnaround room and immediately lose their nerve, then dump the food just outside the hole, and then return back out. So he removes his suit, drapes himself in coveralls, and grabs a lamp. Miller slowly enters the cave. He finds himself stepping in puddles, and his slender... Érted? Senki nem ment odáig be. Eddig egy ember ment odáig be. A csávó csak simán azért, hogy ne legyen kínos, simán átpréseli magát ezen a 20 centis lyukon. Tehát, hogy azért csávó, megjött a gigacsed, érted? He's now standing on the edge of a 10-foot pit, and he clumsily bumbles his way down. He sat right next to Floyd, ready to interview him. But Floyd didn't really answer any... Interjúra készen, a csávó az, aki 60 órája el van temetve, hát it's not the time. Akkor mit tudsz mondani, hogy így hallod? Majd máskor. Igazán origós, de nem. Tehát így mit tudsz mondani, hogy így dude, come on dude, like it's just not the time. He worked his way back. A nagy help! Megjött a nagy help! Na szevasz Floyd! Majd jövök. Szurkolok Floydnak, hogy túlélje. Szerintem túl fog élni, mert különben nem lenne ebből ekkora sztori. Nem tudom. 80. órája, bazzek, hogy ezt... hogy... The fuck? Elnézi. Jaj, csak Miskolcra ne! Akkor inkább élve eltemetve. Alright, let me go see him. Well, look who it is. Floyd perked up immediately, thrilled to see Gerald. Alright, let's see Tartok what... tőle, hogy nem volt ennyire Gerald vidám. jumped down. Now here you might think that things will become straightforward. They did not. Now that that space had been cleared, Burden... 96 óra. Jesus fucking Christ. De és ott van érted, bazzeg, és egyszerűen nem. Ezek a miskolciak. Or the authority to take Jöttek a miskolciak segíteni, elállták az utat, elkezdtek lögdösödni, meg hisztisztek és keménykedtek non-stop. action. Oh God! Why didn't we run a feeding tube? That's also Ezt még a én is technology we mondtam. haven't gone to- Hogy... utólag meg mindenki kurva okos lett, de hogy így... Amúgy tényleg, hát miből tartott volna egy telefont levinni, vagy egy rádiót, vagy egy csövet, amin tudsz neki vizet nyomatni mondjuk, vagy meleg vizet, hogy ne fagyjon meg. 25. All too late. Now what? The one route to get to Floyd is Nem mondod, closed de forever. elég magyarul tűnik. That meant two options.
Number 1. Capitulation. Surrender him to the cave. Or number 2. Dig down from directly above Floyd. Now, the prospect of Minecraft-oztam digging eleget, from hogy tudjam, above hogy ez seemed szar almost ötlet. fanciful. Work was now about to go ahead in a systematic manner. Na még pénz, abban a pillanatban mindenki elkezdett dolgozni, de ugye? Tehát addig mindenki csak ott állt, és nem, de ezt kellett volna csinálni, azt kellett volna csinálni. Amit megjött a csekk, megjött a gigachat csapat. He is probably still alive. Now, how do they know that? Okay, so remember that light bulb around Floyd's neck? Well, it's powered by a simple copper wire. Bare copper wire is subject to very minute fluctuations in resistance. Oh. So, an engineer rigs up a radio amplifier to this wire to read the current and see those small fluctuations. There they were. Oh. About 20 per minute, the rate of steady breathing. As his chest expands and contracts, they can read Na, it végre! from- Eddig vártunk, mindenki csak okoskodott, végre megjött egy igazi smart. Megjött végre egy igazi okostás, és akkor megoldotta ezt a problémát. Ez amúgy az genius. Jó, bazd meg! Ha 300 órát 30 töltesz hours ott was lent. the original estimate. Ilyen Now, eltemetve, bazd meg. 144 Összeszarva, összehúgyozva magad. Bazd Had come meg. and A gone, and they were sötétbe. only at 4. For 17 days, Floyd had been trapped underground, stuck in the same position. 4 days without heat or light. 12 without food or water. But maybe the dripping of the cave water 12 víz nélkül. Az kurva élet, hogy azt nem élet túl. Everybody stood by, absolutely silent, peering into that hole. Ed flashed his light into the gap, then eased himself in. Brenner aimed his light around the room, and then, finally, at Floyd. The first thing Floyd! he saw was a golden shimmer. It was not the light bulb. It was the reflection of Floyd's tooth. His mouth hung open. He was dead. Brenner was helped out of the cave and he delivered the news. Mondjuk ezt ennyi idő után már várható volt. Dead. Képzeld már nem ennyi, mekkora minden így a semmibe. Az a rengeteg ember, a rengeteg gépek, a rengeteg beavatkozás, a rengeteg pénz, a rengeteg kutatás, az aggódás a családja szempontjából, mert akik oda mentek vele beszélni, még Miller is. Azt így grip. But that's not quite the end of the story. But if you hung on for this long, keep holding on, because things are going to continue to get interesting. Sose lesz vége. De basszeg, mi történhet még?